Fogadjunk, hogy nem tudtad, hogy Stanley Kubrick a ragyogásban vallotta be a holdra szállás kamu mi voltát. Legalábbis egyes teóriák szerint. Nem sok filmre szőttek annyi teóriát valaha, mint Stanley Kubrick Shiningjára. Olyan mély és labirintus-szerű teóriák születtek, hogy egyébként ezekről a teóriákról külön könyv is született. Amiből dokumentumfilm is készült Room 237 címmel. Az egyik merész teória szerint Kubrick ezt a filmet használta arra, hogy bevallja, részt vett a holdra szállás meghamisításában. Ennek az elméletnek a bizonyítékai kimondottan, kétségesek. 2 darab van belőle a filmben, az egyik egy Apollo 11-es pulóver. A másik pedig leszálló pályára emlékeztető minták a szőnyegen. Valljuk be őszintén, nem túl erős bizonyítékok. Főleg, hogy szemben ezzel az áll, hogy Leon Vitali, aki Kubricknak volt a jobb keze, a Room 237 tartalmának 70-80%-át egyszerű ostobaságnak nevezte. Én rátok bízom, miben hisztek, minden esetre, ha hiszitek, hanem ennek az elméletnek hihetetlenül nagy rajongótábora van. És ha ez igaz lenne, akkor a Shining nem egy hátborzongató thriller lenne, hanem gyakorlatilag egy mély drámai önvallomás Stanley-től, aki bevallja és kvázi bocsánatot kér a világtól, hogy meghamisította a holdra szállást. Na erről mit gondolsz? Vélemények jöhetnek a kommentben. Kedveld ezt a videót, oszd meg, és iratkozz fel, bro!